kapcsolatosan tennék fel pár kérdést. Az első kérdésem az volna, hogy Brüsszelben mennyire látszik, mennyire veszik komolyan az egyre kibontakozóbb gazdatüntetéseket. Ők hogy látják, mert mi hogy látjuk a médián keresztül, az egy kérdés is, hogyan érezzük a bőrünkön, de hogy ők mennyire veszik komolyan, vagy most picit leállnak, mert hogy európarlamenti választások vannak és akkor most elcsitulnak. Az egyik kérdésem az lenne, hogy onnan hogy látszik ez a kérdés. A második kérdésem az volna, hogy önök mennyire Románia szinten mennyire tudnak együttműködni, illetve a román képviselő kollégájuk mennyire veszik komolyan a román agrárpolitikát, illetve mi az, amiben ők gondolkodnak, mik a közös célok, van-e az önök észrevételének, van-e támogatása, van-e javaslat, tudnak-e számítani egymásra? És a harmadik kérdésem pedig az volna, hogy a gabona exporttal kapcsolatosan, hogy látja a képviselő úr, hogy Románia tényleg tud-e lépni az ügyben, hogy valamennyire ezt megfékezze ahhoz, hogy a román gazdaság ne álljon le ennyire és ne ütközön ekkora a nehézségekben. Köszönöm. Jó, köszönöm a kérdéseket. Hát én azt gondolom, hogy a gazdák utcára mentek, tüntettek, és nem csak Brüsszelben, hanem kezdték Németországba, s úgy Franciaország, Belgium. Az egy olyan hatalmas demonstráció volt, erődemonstráció, hogy a politikusoknak be kellett látniuk, hogy ez nagyobb baj, mint ahogy kinézett, vagy mint amit most ugye el lehetne, a szőnyeg alá lehetne söpörni. Az Európai Néppárt például ebben nagyon következetes volt ebben a kérdésben, és nagyon bátran már tavaly az év elején egy müncheni politikai közgyűlésen én voltam az, aki elsőnek felvetette azt, hogy le kellene állítani a mezőgazdasággal kapcsolatos újabb szabályok bevezetését. Itt van az agrárpolitika, itt van a Green Deal, ezek már elegendő szabályozást, terhet rónak a gazdákra. Nézzük meg esetleg azt, hogy ezt kivitelezni lehet, mielőtt új terheket rónánk rájuk. Ott volt ez a természeti helyreállítási törvény, ott vannak a növényvédőszerek, ezek mind-mind jöttek volna, és az Európai Néppárt tényleg tudatosan elkezdett az ellen harcolni, hogy ezekből a jogszabályokból törvény legyen, és nem lett egyikből se. Az új természeti helyreállítási törvény, illetve a növényvédőszerek fűnyírógép elve alapján történő csökkentése sem lett valóság. Na de miután megjöttek a gazdatüntetések, hirtelen azok is belátták, hogy a Néppártnak igaza van, akik addig azt mondták, hogy itt mindenféle zöld intézkedés, itt a gazdáknak pihentetniük kell, parlagosítani kell a területeket, ugye 4% az, ami az új törvényben jelenik meg, de ha gyakorlatilag megnézzük, összesen kb. 18%-át a földeknek pihentetni kellene, vagy a vetésforgó, vagy valamilyen más eljárás miatt gyakorlatilag nem használhatja a gazda. És ezt a zöldek nagyon erőteljesen próbálták politikailag is elverni rajtunk, hogy szembe megyünk a klímavédelmi intézkedésekkel. De a tüntetések után hirtelen mindenki nagy csendbe lett. És belátták azt, hogy a választások közelettével nem veszélyeztethetik a gazdák szavazatát, úgyhogy mindenki gyorsan támogató lett. Még Belgium is, még Franciaország is. Belgiumban például azért tüntettek elsősorban a gazdák, mert a mezőgazdaságban használt gázolajra magasabb jövedéki adót vetettek ki, mint korábban volt. Tehát magyarul megadózták, duplán adózták meg a gazdákat. Ugyanakkor ott is nagyon nagy a bürokrácia. Azt mondta egy fiatal belga gazda, akivel beszélgettem, hogy én 8-10 órát kint vagyok a földön, a traktorral, és akkor lejár a munkanapom, még másfél órát kéne a számítógép előtt bütyköljem a éppen aktuális jelentést, amit be kell küldeni a mezőgazdasági hivatalnak. Tehát, hogy ez méltánytalan, nem ez volna a dolga egy gazdának. Tehát, hogy tényleg csontig ért a kés a gazdák esetében, és mostanra ezt a politika is belátta, hogy ez ideiglenes-e, és csak a választások miatt most igyekeztek elcsendesíteni a helyzetet, azt nem tudom,
de egy biztos, hogy egy olyan többség kellene az Európai Parlamentben, és ez alapvetően egy jobboldali irányultságú többség, amely a gazdák érdekeit, a falu érdekeit és az élelmiszerellátás szükségességét tartja kiemelten fontosnak. Úgyhogy mi ezt megtettük, és remélem, hogy ennek folytatása is lesz. A második kérdés a román kollégákkal való együttműködés. Hát igazából a román kollégák közül Daniel Buda, a Kolozs megyei PNL-s képviselő az, aki mezőgazdasági témában nagyon aktív, én vele jól együttműködök. Addig a pontig, amíg nem tudunk együttműködni, ilyen volt a múlt héten a génmódosított növények bevezetése. Mi az RMDSZ-ben többségünk, bár olyan nagy vita nem volt az RMDSZ-en belül, de nem támogatjuk a génmódosított eljárásokat. Azért sem, mert a tudomány is megoszlik. Tehát én a szavazás előtt kaptam Nobel-díjas professzoroktól olyan véleményt, hogy meg kell szavazni, mert ez a tudományt előre viszi, ezek a génmódosított növények, és ugyanolyan fontos kutatók mondták, hogy ettől óva intenek, hogy mi ezt elfogadjuk. Végül Winkler Gyulával tartózkodtunk ennél a szavazásnál, mert ilyenkor ütköznek a vélemények, nem egyszerű igazságot tenni. Más romániai kollégák nem annyira aktívak. Aki nekem a legjobb szövetségesem, az a dél-tiroli Herbert Dorfmann, aki szintén néppárti politikus, ő a szóvivője a frakciónak mezőgazdasági ügyekben, és ugyanúgy látja a mezőgazdaságot és a világot, mint mi, mert Dél-Tirol is hasonló módon berendezett mezőgazdasági vidék, mint mondjuk Székelyföld. És mondjuk zárójelben ehhez, hogy a román pártokkal vagy román képviselőkkel való együttműködés, az általában Romániát jellemzi, hogy nagyon kevéssé használja ki az együttműködésben, a közös erőfelmutatásban rejlő lehetőségeket. Úgy, ahogy Románia rendkívül csendben van az Európai Uniós tárgyalások során, én nem is hallottam az elmúlt években egy olyan javaslatot, hogy Románia azt javasolta, hogy nincs ilyen. Románia mindig arra megy, amerre fúj a szél, amerre a többség inkább kialakul, tehát nincsen önálló véleménye, és nem alakít ki markáns álláspontot szakpolitikai kérdésekben, ami fontos lenne. Nekünk, parlamenti képviselőknek nagyon fontos volna az, hogy elküldje a minisztérium, hogy ebben az ügyben azt gondoljuk, hogy. Aztán ti meglátjátok, de ez a helyzet. Technikailag Romániának az van az érdeke, hogy nem kapunk ilyen véleményezést, ami kár, mert nagyon sok olyan ügy van, amiben sokkal erőteljesebben tudnánk fellépni, támogatókat tudnánk szerezni. Hát hadd nem mondjam, hogy az a román delegáció, a néppárti delegáció, aminek mi is a részei vagyunk, a PNL-ével, meg a PMP-nek, ugye van két képviselője, az Eugen Tomák, meg Băsescu. A koronavírus járvány kitörése óta nem találkozott. Tehát nem ültünk le így egy asztal köré, hogy beszéljük meg, hogy mi az, ami közös ügy, mi az, amiben érdemes volna Románia érdekében lobbizni. Ugye a magyar delegáció, a Fidesz minden héten találkoznak, nagyon komoly szakmai viták vannak, minden jogszabályjavaslatot sorra vesznek, elmondják a véleményüket, vitáznak, és aztán kialakítanak egy álláspontot. A Romániában, a romániai képviselők esetében ilyen nincs, és ez szerintem káros. És akkor a harmadik kérdés, a gabona export. Úgy látom, hogy leginkább a mezőgazdasági miniszterek szintjén lehet ezt megoldani, mert az Európai Bizottság egyoldalúan tud dönteni a védővámok esetében. Tehát az, hogy egy harmadik országból származó termék behozatala az Európai Unióban milyen költséggel jár, milyen védővámot vetnek ki rá, ez az Európai Bizottságnak a hatásköre, és az Európai Unió miniszterei hoznak erről döntést. Tehát a mezőgazdasági miniszterek tanácskozásán, ha elég erős tud maradni Magyarország, Románia, Szlovákia, Lengyelország, akkor nem hosszabbítják meg a védővámmentességet, de nem látjuk például, hogy mi lesz júniustól, mert júniusig érvényben van ez az új, a mostani engedély, nem tudjuk, hogy mi lesz június után.
egyszerűen azok, akik Ukrajna támogatásáról beszélnek, és persze Ukrajnát támogatni kell, Oroszország megtámadta, háború van, támogatni kell. Úgy érzik, hogy a gabona beengedés az Európai Uniós piacra, ez valamiféle Ukrajnának szóló támogatás. És nem hajlandóak az észérvekről beszélni. Arról, hogy igen, Ukrajna eddig is eladta a gabonát, de észak-afrikai országoknak, ahol nincsen gabonatermés. Európában, az Európai Uniós országokban nincsen szükség ukrán gabonára. De nem hajlandóak arról beszélni, hogy akkor ezek csak menjenek át, ezek a transportok Európán, ne lehessen itt eladni. Mindenféle javaslatok elhangzottak, ellenőrzött transportok, stb. A gyakorlat az, és egyre többfele hallom, hogy ismét elkezdődött a malomiparban a feketézés, és bizony ukrán gabonát örülnek be, és bizony azt tesszük. Na, tehát ezt Romániának a legvehemensebben el kellett volna utasítani az első perctől kezdve, és akkor nem tartanánk itt. Most már nagyon nehéz leállítani, de mondom, ha elég határozott Románia, akkor ezt vissza tudná verni, mint ahogy nem beszéltünk még eddig a Schengenről, de abban is sokkal hatékonyabb, sokkal erőteljesebb lett volna Romániának a fellépése, akkor a Schengen csatlakozás nem csak ilyen részleges lenne, mint márciustól a légi közlekedésben, hanem teljes. De hát nekünk van egy államelnökünk, aki Afrikában volt szafarin, ahelyett, hogy ezt a lobbit vitte volna. Ő a külpolitika megtestesítője, ő viszi az Európai Uniós témákat. Ugye annak idején Basescu-nak adta ezt a területet az Alkotmánybíróság, azt mondták, hogy kétségtelenül az elnök dolga, na hát akkor miért nem csinálja a dolgát. Tehát ezek a kellőképpen fontos ügyek ahhoz, hogy legfelsőbb szinten Románia emellett kiálljon. Persze, sok olyan ügy van, amihez európai parlamenti képviselő, vagy képviselők egy csoportja kevés. Ennél sokkal erőteljesebb egy országnak a fellépése.